Thank you. Köszönjük. So, we've read this entire episode of David and Goliath. Elolvastuk tehát ezt az egész epizódot, ami Dávidról és Góliátról szól. And mainly there are three main characters. Három főszereplője van a történetnek. There is the giant, Goliath. Ott van az óriás, Góliát. There is, as a character, the entire army of Israel. Ott van Izraelnek egész serege, tulajdonképpen egy szereplővé gyúrva. And then there was this young boy, David. Majd pedig ott van ez az ifjú, akit Dávidnak hívnak. And as we think about battling or conquering giants today, És miközben azon gondolkodunk, hogy milyen óriásokkal is kell megküzdenünk manapság, we can learn from both negative and positive examples. negatív, de pozitív példákkal is találkozunk, és tanulhatunk ezekből a történetből. So as we look at to see what did the army do, Tehát ha megnézzük azt, hogy mit csinált a hadsereg, we will see some negative examples. látni fogunk néhány negatív példát. And when we see what David did, we'll see some positive És examples. amikor megnézzük azt, hogy mit csinált Dávid, pozitív példákkal találkozunk. Now, some of these things that we'll learn today should be common sense. Néhány dolog, amiről ma tanulni fogunk, valószínűleg józan paraszt ésszel is kikövetkeztethető lenne. This should be obvious. Teljesen egyértelmű. But as you know, it's one thing to have something in our head, De amint ti is jól tudjátok, egy dolog valamit kognitív szinten a fejünkben tudni, and it's another thing to actually put it into action, to live it out. és egy egészen másik dolog az, hogy ezt a gyakorlatba átültetve meg is éljük. Now, the first thing that should be obvious about a battle Az első nyilvánvaló dolog egy csatával kapcsolatban, is that you cannot win the battle if you're not in the battle. hogy nem lehet úgy megnyerni a csatát, hogyha nem vagy részese a csatának. Okay? You have to engage. Tehát részt kell venni a csatában. And as you see this quote from what the passage that we just read, on hearing the Philistines' words, Saul and all the Israelites were dismayed and terrified. Ha elolvassátok ezt a részletet a 17. fejezetből, ezt a egy-két verset, akkor láthatjuk, hogy meghallotta Saul és egész Izrael filiszteusnak ezt a beszéd, megrettentek és igen féltek. So over here was Goliath giving the challenge. Tehát itt volt Góliát, aki éppen gúnyolta és kihívta az izraelieket. I defy you. Kihívlak titeket, mondta le a Góliát. And on the other side of the valley, here's the army of Israel. A völgy túloldalán pedig ott reszket Izrael serege, Not doing anything. semmit nem csinálnak. Okay? They were not willing to engage in the battle. Nem voltak hajlandóak felvenni a kesztyűt, belépni a küzdelembe. The giant seemed to be too big. Az óriás túl nagynak tűnt. The task seemed impossible. Lehetetlennek tűnt a feladat. And what would have been the result? Mi lett volna az eredmény ennek? The giant would have won. Az óriás nyert volna. You have to be in the battle if you're going to win the battle. Tehát első lépés, részt kell venni a csatában, ha egyáltalán felmerül annak a lehetősége, hogy nyerjünk, győzzünk. Think about the giants that you might be facing in your life today. Gondoljunk azokra az óriásokra, amik esetleg az életünkben It can be leselkednek. little things or big things. Lehet, hogy apró törpe óriások, de az is lehet, hogy valóságosan óriások. How many times have you said to yourself, I'm going to go on a diet Hányszor mondtad azt, hogy na most aztán igazán diétázni kezdek? tomorrow? Holnaptól kezdek. And then tomorrow comes, and well, maybe tomorrow. Eljön a holnap, na inkább akkor majd holnaptól kezdek. You know, there's a little expression in English that translates, I think, well into Hungarian. Van egy angol kifejezés, ami talán magyarra is jól lefordítható. You can't lose weight by talking about it. Nem lehet úgy fogyni, hogy az ember erről beszél állandóan. You have to keep your mouth shut. Be kell csukni a szánkat. Ugye? You don't understand. Ez amennyit jó esik, csak ne nyelvben. In other words,
If you're going to diet, if you're going to lose weight, you can't keep putting things into your mouth. Más szavakkal, ugye, hogyha csukva tartjuk a számot, az azt jelenti, hogy nem fog tudni oda bemenni étel. So you've got to engage. You've got to be active in battling whatever that giant is. Tehát fel kell vennünk a kesztyűt, aktívan kell az óriásunkkal foglalkozni. So what is your giant? Mi az óriásod? A broken relationship? Talán egy tönkrement kapcsolat? Finding time for prayer and Bible study? Vagy az, hogy időt találj az imádkozásra, a Biblia tanulmányozásra? Giving up a bad health habit? Esetleg feladj egy rossz szokást? You can't just stay on the sidelines like the army of Israel did. Nem szabad pusztán a partvonal mellől kiabálni az óriásra. You have to engage in the battle. Részt kell venni a harcban. It's the only way. Ez az egyedüli lehetséges mód. Now, the second thing that we have here, A második dolog, amivel itt találkozunk, and it should be obvious, ez is teljesen egyértelmű kéne, hogy legyen. you can't win the battle if you don't want to win the battle. Nem lehet megnyerni a csatát, ha nem akarjuk megnyerni a csatát. Not only do you have to take part in the battle, but you have to want to win the battle. Nem csak részt venni kell a csatában, de akarni kell azt megnyerni. And you know, for 40 days, as it says here in verse 16, for 40 days, Goliath came forward every morning and every evening and challenged the Israelite army. Azt olvasod itt a 16. versben, hogy 40 napon át, minden áldott reggel és este előjött a filiszteus óriás, hogy gúnyolja az izraeli seregeket. They didn't want to engage, they didn't want to win. A katonák pedig nemhogy nem akartak részt venni a csatában, de el se tudták képzelni, hogy győzni tudnak, nem akartak, nem volt bennük ez a mély elhatározás, hogy győzni akarnak. And so they didn't. Úgyhogy nem is győztek. Now it's interesting that sometimes we spend more energy avoiding what we don't want to do than we do in doing it. Nagyon érdekes pszichológiai megfigyelés, hogy időnként több energiát fordítunk annak az elkerülésére, hogy megtegyünk valamit, amit kéne, mint amennyi energiát fordítunk arra, hogy tulajdonképpen megtegyük azt, amit szeretnénk, vagy amit kéne. Now, I'm going to tell you a story Hadd mondjak el egy történetet. from when I was a young boy of maybe Adam's age. Amikor Ádám korabeli ifjú voltam, And when I grew up, we lived in a family home, egy családi házban laktunk, and it had green grass growing all around it. ami körül zöld pázsit, amit zöld pázsit vett körbe, And it was my task to cut the grass with a lawnmower. és az én feladatom volt egy fűnyíróval lenyírni a füvet. I didn't volunteer for that task. Nem önkéntesen jelentkeztem erre a feladatra. My father said, "You will mow the lawn." Édesapám azt mondta, le fogod nyírni a füvet. And you know, when does the grass grow the most? Mikor szokott leginkább nőni a fű? In the summer. Karácsonykor? Nem. Nyáron. And you know how much I love the summer. És tudjátok, mennyire imádom a nyarat? And so you can imagine how much I love being out in the hot weather, mowing the lawn and the grass blowing up and There was no air conditioning. not on the lawnmower, no. És hát el tudjátok képzelni, mit ilyen élvezetet jelenthetett nekem idézőjelben a kánikulában tologatni a fűnyírót, miközben ott a forróságban repkedtek a fűcsomók. And so, you know, I tried to use my mind to try to figure out a way to get out of mowing the lawn. Úgyhogy minden intellektuális energiámat arra fordítottam, hogy megpróbáljak kibúvót találni a fűnyírás feladat alól. Now you know that a lawnmower has a simple engine. Tudjátok azt, hogy a fűnyírónak nagyon egyszerű kis motorja van. It has one cylinder. Csupán egy hengeres motor. And it has one spark plug.
és egyetlen egy gyújtógyertya van benne. Now maybe you don't know much about motors. But, you know, most people in Hungary would have the electric ones. So. Okay. Well, but Az könnyen a motor is a motor. a zsinort. Mainly good. With air conditioning? Well, the easiest way is just to cut the cord with the lawnmower. It's an electric. Mainly ladies. You know that in order for the motor to work, it has to have an electric spark. Tehát ahhoz, hogy működjön egy robbanó motor, meg kell, hogy a gyertya segítségével szikra legyen a motorban. And this is the spark plug, the thing that makes the spark. Ez a gyújtógyertya, ami ezt a szikrát létrehozza. And this part right here, this is the spark gap, the gap. Ezt hívják a, segítsetek, a gyújtógyertyában a milyen távolságnak. Nagyon régen tudtam még gyertyát csinálni. Tessék? Nem. Tehát mindegy, ez a távolság, aminek néhány milliméteresnek kell lennie ahhoz, hogy megfelelően működjön. A Trabantban többször cseréltem. Yeah. You know, Trabant's what, 2 cylinders? Ja, az két hengeres. So like two lawnmowers. Igen. Az két fűnyíró teljesítményével tudott menni a Trabant. Ez körülbelül igaz. And this space has to be just right. És megfelelő kell, hogy legyen az a távolság. And there's a little meter that you can stick in to make sure the gap is right. És van egy erre rendszeresített pici eszköz, amivel le lehet mérni, hogy megfelelő-e a távolság a két végpontja között a gyújtógyertyának. Now, I don't know much about mechanics, Én nem sokat tudok a mechanikáról, but my father knew even less. az édesapám azonban még nálam is kevesebbet tudott. So one day I had this brilliant idea. Úgyhogy egy napon egy csodálatos ötletem támad. I did something very simple. Nagyon egyszerű dolgot Now csináltam. watch very closely. Nézzétek! I increased the gap. Megnöveltem a távolságot a két pont között. And what was the result? Ennek mi lett az eredménye? The motor wouldn't start. Nem indult be a motor. And my father comes out. You're not pulling the thing hard enough. Azt mondta apám, hogy csak nem húzod elég erősen az indító zsinór. Yeah. Zsinór. So I pull. I knew it wasn't going to start. Nagyon erősen húztam, de hát tudtam, hogy úgyse fog beindulni. And I'm getting hotter and hotter. Pull. Egyre jobban izzadtam, And he gets mad at me. mérges lett rám. So he gets over there. Oda ment, He pulls with all his might. egész erejével, teljes erőbedobással And the rángatta. string breaks. És elszakadt a kötél is, az indító zsinór. Now we really can't start the Akkor lawnmower. most már tényleg nem lehet beindítani a fűnyírót. And so he had to do 2 things. Úgyhogy két dolgot kellett tennie, két feladata volt. He had to take the lawnmower to a repair shop. El kellett vinnie a fűnyírót egy szervizbe, And he had to call somebody to come and cut the grass. és hívnia kellett valakit, hogy lenyírja a füvet. So I spent a lot of energy trying to avoid something that I didn't want to do. Úgyhogy én elég sok munkát fektettem abba, hogy ne kelljen megcsinálnom azt, ami a feladatom lett volna. Now, my father never knew about that until years later. Édesapámnak csak évekkel később mertem elmondani, hogy mi történt. Now, that's a negative example of how we can spend energy trying to avoid doing something. Ez egy negatív példája annak, hogy hogyan tudunk erőt, munkát fektetni abba, hogy ne csináljunk meg valamit, amit meg kéne. But what's more common is that, for me anyway, is that sometimes if people say something is impossible, I say, I think it should be possible. Időnként emberek azt mondják nekem, hogy azt hiszem, hogy ez lehetetlen megcsinálni, és rögtön felmerül bennem, hogy de igen, lehet, hogy lehetséges. I'll give you a simple example. Hadd mondjak egy egyszerű példát. About 12 years ago, Nagyjából 12 évvel ezelőtt we had a colleague that lived in Győr. volt egy Győrben élő kollégánk, Her name was Beth. akit Bethnek hívtak, And Beth had, while she lived in Europe, collected cappuccino cups. és európai tartózkodása során a Beth cappuccinós csészéket kezdett el gyűjteni. And Beth was going to leave Hungary and go back to the United States. Beth indulófélben volt Magyarországról, hogy visszaköltözön Amerikába. And we were with her one day at a coffee shop. És egy napon együtt kávéztunk, And they had, at this coffee shop, they served Nescafe.
És abban a kávézóban Nescafét szolgáltak fel. And Nescafe at that time had a black cappuccino cup. És akkoriban a Nescafét ilyen fekete cappuccinos csészében szolgálták With the fel, saucer. ami alatt volt a kis csészalaj. And Beth wanted one of those. És Beth szeretett volna egy ilyet. And so she went up to the counter and they said, can I buy one of these cups? Úgyhogy oda ment a pénztárhoz és megkérdezte, hogy megveheti esetleg az egyik ilyen szettet. No, they're not for sale. Nem eladók, ez volt a válasz. Now, it's been her experience and my experience. Sometimes if you ask and they're not for sale, they'll say, just take one. A mi tapasztalatunk Amerikában az, hogy ha azt mondják valamire, hogy Well, not in America, here. Here. Yeah. Really? Yeah. Ja. Nem megkérdezem mindig. Never in America, here. Many times. Just take one. They'll say, yeah. Tehát, hogy azt mondják, hogy nem eladók, nem árusítjuk ezt, de ha nagyon tetszik, vigye magával. Ezt Magyarországon is, hogy Európában sokszor mondják. Yeah, and the reason is that oftentimes the shop itself doesn't pay for the china, the advertiser. Mert nagyon gyakran ugye ezt nem a kávézó veszi meg, hanem aki éppen a reklámkampányt folytatja, az biztosítja számukra. Okay, so Beth thought the person would say, oh, just take one. Azt gondolta Beth, hogy az illető majd azt mondja, hogy vigyen el egyet nyugodtan. No, well, we thought maybe the person had a bad day. Arra gondoltam, hogy talán csak rossz napja van az So illetőnek. when Beth announced that she was going away, going back to the U.S., Tehát amikor Beth azt mondta, hogy most visszaköltözik Amerikába, I decided that I wanted to give her one of these black cups as a going away gift. úgy döntöttem, hogy búcsú ajándékként szerzek egy ilyen fekete Nescafés cappuccinos készletet neki, már mint csészét és csészáját. So I went to several coffee shops in Budapest that served Nescafe. Úgyhogy Budapesten elmentem több kávézóba is, ahol felszolgáltak Nescafét, Can I buy one of these? és mindent megkérdeztem, hogy vehetek egyet. No, Nem. Vártam, they didn't offer. nem ajánlották fel, hogy elvihetek egyet, And finally, I was persistent. de nagyon kitartó voltam. And I said, well, where do you get these? Megkérdeztem tőlük, hogy hát önök honnan szerzik be ezeket? Well, they come from our main office. És azt mondták, hogy hát ez a központi irodából jön. Where's the main office? Hol van a központi iroda? Well, it's over on the Felső Rakpart near the casino. A felső rakparton van, közel a volt kaszinó épületéhez, And the Francia Intézet. a francia intézetnél. And so what did I do? I went over to the main office. Úgyhogy oda mentem a központi irodába. And I talked to the guard. I need to talk to somebody at Nescafe. Okay, third floor. És beszéltem ott a biztonsági őrportással, és mondtam, hogy tehát a Nescafétól kell valakivel beszélnem, elirányított. I went up to the third floor. Felmentem a harmadik emeletre, Talked to the secretary. beszéltem a titkárnővel. Said, I have a friend, really like the Nescafe coffee mug, coffee cup. Can I get one? És elmondtam neki, hogy van egy barátom, akinek nagyon tetszik ez a Nescafés csésze, kaphatnék egyet, vagy vehetnék egyet? And she said, I will talk to the boss. Give me your phone number. I'll call you back. Azt mondta, hogy én beszélek a főnökkel, adja meg a telefonszámát, felhív, visszahívom. The next day, she called back. Másnap fel is hívott, And she said, és azt mondta, please, come over. kérem jöjjön át, We have a couple of Nescafe cups for you. van néhány darab Nescafés csésze, amit előkészítettünk önnek. And so and for free. Ingyen. And so not only did I get one for Beth, Úgyhogy nem csak Bethnek tudtam egyet szerezni, but we have one for our collection as well. hanem a saját gyűjteményébe is került egy darab. Now, I spent a lot of time tracking down this black coffee cup. Nagyon sok időt szántam arra, hogy utána járjak ennek a csészének, és szerezzek egyet, But I wanted to do it for Beth. de Beth miatt volt ez fontos számomra. Now think about that giant in your life. Gondolj a saját életedben levő óriásra. Whether it's repairing a broken relationship, Akár egy megromlott kapcsolat helyreállításáról van szó, adding a new habit or getting rid of a bad habit. hogy egy új szokást vegyél fel, vagy esetleg megszabadulj egy rossz, káros szokástól. You can't do it, you can't conquer it, you can't succeed unless you want to, and you want to expend the energy needed to do it.
Nem tudsz felette győzedelmeskedni, csak akkor, hogyha tényleg győzni akarsz, és hajlandó vagy a győzelemért energiát fektetni vele. If I was not determined to get one of these cups, I never would have gotten one. Hogyha nem lett volna bennem ez a nagy elkötelezettség azért, hogy szerezzek egy ilyen csészét, akkor nem szereztem, nem kaptam volna. And how much more important are the things in our lives that need to change or that need to be added into our lives than just a simple old coffee cup? És mennyivel fontosabb dolgok vannak ennél az életünkben, amiken változtatni kéne, mint ugye egy kávéscsészének a beszerzése. Now, there's another truth here that we need to understand. Van egy másik igazság, amit meg kell érteni. Have you ever heard of something called the Stockholm Syndrome? Hallottatok már valaha a Stockholm szindrómáról? Yes, sir. Yes, sir. There's several times in history where there has been a person who's been a captive that has grown to have feelings for or grown to defend the person who kept them captive. Sokszor a történelem folyamán ejtettek már túszokat, vagy foglyokat, és számtalanszor előfordult, hogy a túsz elkezdett pozitív érzéseket táplálni, megértően viselkedni a fogvatartója iránt. In this picture is a woman whose name is Patty Hearst. Ezen a képen egy Patty Hearst nevezetű nő látható. And in the early 70s she was kidnapped and held for ransom. Her father was a very wealthy newspaperman in the United States. Az édesapja Amerikában egy média mágnás volt, és őt elrabolták azért, hogy pénzt követeljenek a kis elengedéséért, szabadon engedéséért. And of course there was a big search for her and were they going to pay the ransom and would she get back safely? És természetesen hát ez ugye elég nagy vihart kavar, mindenki kérdezgette és keresgélték, hogy hol tarthatják fogva, kifizetik-e érte a váltságdíjat. But then something very strange happened. Valami nagyon furcsa dolog történt. The organization that captured her was named the Symbionese Liberation Army. Az a szervezet, amelyik fogva tartotta őt, a Symbionese Symbionese Liberation Army. felszabadítási hadsereg. And they had another action against a bank. They robbed a bank. Ők egy újabb akciót hajtottak végre, kiraboltak egy bankot. And as a part of the bank robbery, and this is a picture from there, she was there in their uniform with one of the guns taking part in the robbery. Ez a nő is részt vett a bankrablásban, a felszabadítási hadsereg egyenruháját viselte, és fegyverrel a kezében ő maga is társa volt a többieknek a bankrablásban. Now what happened? Mi történt? She grew to accept the thing that she hated. Megtanulta elfogadni, sőt megszeretni azt a dolgot, amit korábban gyűlölt. We grow to love the thing we hate. Megtanuljuk megszeretni azt, amit gyűlölünk. In other words, that problem, we don't know what we do if we didn't have this problem in our lives. Más szavakkal már nem is tudjuk, hogy mit tennénk, ha nem létezne az a probléma, az az óriás az életünkben. We love talking about it. Annyira szeretünk beszélni erről a problémáról. Oh, I just can't do it because you know this problem that I have. Ugye, nem tudom megtenni ezt vagy azt a feladatot vagy dolgot, mert itt van ez a probléma az This életemben. problem is just so huge. There's nothing I can do about it. Olyan nagy ez a probléma az életemben, nem tudom legyőzni, kikerülni. And at the same time, there's this love affair with the problem. Tehát valahogy beleszeretünk a problémánkba. And really, we need to realize that we've fallen in love with the thing that we hate. Holott el kellene ismernünk és fel kellene ismernünk, hogy beleszerettünk abba, amit korábban gyűlöltünk. And we need to draw on strength from the Lord and together in united mind, will and emotions for a single purpose of conquering that giant. És az Úrtól erőt kérve, összeszedve minden lelki, szellemi, érzelmi, akarati energiánkat, arra koncentrálni, hogy legyőzzük ezt az Úrtól. If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved. Ha tehát száddal Úrnak vallod Jézust, és szíveddel hiszed, hogy Isten feltámasztott őt a halálból, akkor üdvözülsz. Mert szívvel hiszünk, hogy megigazulunk, és szájjal teszünk vallást, hogy üdvözüljünk. We have to want to win the battle. Akarnunk kell megnyerni a csatát. Now, the next thing that we see from the story of David and Goliath and the army of Israel is that you can't win the battle if you're full of fear. A következő tanulság, amit levonhatunk Dávid és Góliát történetéből, hogy félelemmel a szívünkben nem lehet csatát nyerni. And you see in verse 24, whenever the Israelites saw the man, Goliath, they all fled from him in great fear. Azt láthatjuk a 24. versben, hogy amint az izraeli férfiak meglátták Góliátot, mindnyájan elfutottak előle, mert nagyon megrettentek. You know, fear is a natural part of our lives. A félelem teljesen... Got word this past week Múlt héten kaptuk a hírt, that our niece, Caitlin, hogy az unokahúgunk Caitlin all of a sudden decided to conquer her fear úgy döntött, hogy legyőzi a félelmét, and that she wanted to learn to ride a bicycle és megtanul biciklizni without the training wheels. a támasztó kerekek nélkül. Now, you know, for a child, that can be a fearful thing. Egy gyerek számára ez egy nagyon ijesztő dolog lehet. And usually learning to ride without the training wheels means you fall down several times. És általában, amikor először elveszik ezeket a segédkerekeket a bicikliről, akkor egyszer-kétszer el is esik a gyerek. But you know, my brother-in-law said that within just a few hours, she was successful. De a sógorom azt mondta, hogy pár óra gyakorlás után már ment neki. Okay, so she wanted to do it. Tehát az unokahúgom meg akarta csinálni, She conquered her fears, legyőzte a félelmét, and she pushed forward in spite of the fact that she might fail now and again. és nekivágott annak ellenére, hogy tudta, hogy egyszer-kétszer elesett. And she was part of the game. She got on the bike. Yes, she got on the bike. She engaged. És részt akart venni a csatában, rá is ült a biciklire, nem csak beszélt róla. So, when we are afraid, we can put our trust in the Lord. Amikor félünk, bízhatunk attól még az Úrban. The next thing is that we can't win the battle if we don't fight smart. Nem tudjuk megnyerni a csatát, ha nem okosan, intelligensen küzdünk. Now, you know, in this passage that's up here, it talked about Saul giving David all of this armor to put on, and he's clunking around in an armor that's too big for him and not appropriate for him. Olvashattuk a történetben, hogy Dávidra aggatták a királynak a páncélzatát, de az nem rá illet, nem is nagyon tudott benne járni. And so David put it off. Úgyhogy Dávid levette azt. And what he did take was things that he was comfortable with using. És olyan dolgokat vitt magával, amiket megszokott, mert minden nap használta. He had his little sling, Vele volt a paritjája. and he had the stones to put in it as projectiles. És ott voltak vele azok a kövek, amiket tudott aztán használni. Now, I don't see many of us today walking around in heavy armor and carrying spears or even slings and stones. Elég kevés embert látok manapság az utcán páncélban járkálni, de még paritját sem igen látok a kezekben. But there are things that we can put off and things that we can take on that will help us in the battles that we face in conquering those giants in our lives. De vannak olyan dolgok, amiket levetkőzhetünk, amiket letehetünk az életünkben, és amiket felvehetünk. And I think that those of you who've known me for a while know that one of the most important things I think in life is not living on extremes, but finding balance. És azt hiszem, hogy akik ismernek engem, tudják, hogy mindig is törekedtem arra, hogy ne a szélsőségesen, hanem egyensúlyban próbáljam élni az életemet. So, we need to put off anything that weighs us down. Tehát mindent le kell venni, ami lehúz minket. So, for example,
That's the rest of the verse. So for example, how much time are you spending on Facebook? Mennyi időt töltünk a Facebookon például? Is that, just eating up all of your time? Vajon ez felemészti minden idődet? Or maybe you spend all your time on bonus brigade to try to find the best deals to save so much money. Vagy lehet, hogy valaki minden idejét a bónuszbrigádon tölti, hogy a legolcsóbb, legárértékarányosabb üzleteket találja meg. There's nothing wrong with Facebook or bonus brigade. Semmi baj nincs se a Facebookra, se a bónuszbrigáddal. Maybe you're spending a lot of time watching television or watching soap operas. Lehet, hogy valaki túl sok időt tölt azzal, hogy tévézzen, vagy mindenféle ilyen szitkomokat, szappanoperákat nézzen. And maybe you have to go, okay, I've got to see this tomorrow because what happens next? Lehet, hogy valakiben ott van az állandó kényszer, hogy most már muszáj megnéznem a következő részt, mert annyira fúrja az oldalak, aki mesél, hogy mi fog történni. And your focus of your life is around the television or the internet or the radio. És lehet, hogy az életed fókusza az internet, vagy a televízió, vagy a rádió körül forog. But maybe it's not with media at all. Vagy lehet, hogy nem a médiától függsz, But maybe it's, spending time in the kochma with your friends. hanem a kocsmai időtöltés, a haverokkal tölti ki az időt. Leaving behind perhaps the people that need you the most. És lehet, hogy pont azokra nem jut időd, azokat hagyod cserben, akiknek leginkább szükségük lenne rád. Or, to contrast this, many of these things can take away time from spending time in prayer or in God's Word or in encouraging others. Vagy lehet, hogy attól veszel időt, hogy éppen imádkozni legyen időd, vagy az igét tanulmányozni, vagy másokat biztatni. Or they can take our focus off of conquering that giant. Vagy épp attól veszik el az időt, hogy fókuszáljunk a saját óriásunkra. Sort of going back to the lawnmower example, I'll spend all this time avoiding mowing the lawn so that I don't have to mow it. Visszatérve a saját példámhoz, azzal töltöttem el rengeteg időt, hogy ne kelljen lenyírnom a füvet, ahelyett, hogy lenyírtam volna. So I spend time on these things so I don't have to face the real problem. Tehát lehet, hogy ezekkel töltöm ki az időmet, hogy ne kelljen az életem igazi központi kérdéseivel foglalkoznom. Take us away from having real face-to-face communication. És lehet, hogy elveszi az időt attól, hogy igazi szemtől szembeni kommunikációt tudjak folytatni másokkal. Now, you remember that if there is something in your life that is causing a problem, a temptation, Ne felejtjétek el, hogyha van valami az életünkben, ami bajok, problémát okoz, vagy kísért minket. last summer we talked about thinking about pink elephants. Tavaly nyáron beszéltünk a rózsaszín elefántról való gondolkodáson. And remember what we're supposed to do if we think of a pink elephant. Emlékeztek arra, hogy mit kell tennünk, amikor rózsaszín elefántra gondolunk? Zoltan remembered, he talked about it a lot when he was alive. Zoltán emlékezett rá, hogy amíg velünk volt az életében. What? Az a lényeg, hogy nem szabad rá gondolni? Yeah, so then what, so if the pink elephant comes in, what are we supposed to do immediately? Tehát hogyha mégiscsak a rózsaszín elefántra gondolunk, mi a teendő ilyenkor? Wow, that must have been a powerful message. Nagyon emlékezetes igehirdetés lehetett, hogyha... It was to remind us to immediately think of a white polar bear. Akkor rögtön egy jegesmedvére kell gondolni. In other words, the example is that when there's something that is a temptation in our life, or one of these giants in our lives, and if we spend too much time focusing on it, it's going to drag us down. Más szavakkal, hogyha van valami az életünkben, ami kísér, vagy esetlegesen egy óriás, ami nagyon kimeríti az energiánkat, hogyha csak arra fókuszálunk. When that comes to mind, when that thought comes to mind, or when we're in that situation, we need to use that situation as a trigger for us to think of something else, or to do something else, or to go something else, or to reclaim one of God's promises. Akkor ezt az impulzust arra kell használnunk, hogy rögtön reflexzerűen emlékeztessük magunkat valami olyan cselekvésre, vagy olyan gondolatra, vagy Isten egy ígéretére, ami a jó irányba visz minket. So our focus does not stay on the giant, on the pink elephant. Hogy a fókuszunk ne maradjon a rózsaszín elefánton, a
óriáson, but it immediately transfers to our way of conquering that giant. hanem rögtön váltsunk át gondolatban arra a dologra, ami segít legyőzni problémák kísértetés óriás. So we have to have a plan. We can't keep Tehát kell, hogy legyen egy tervünk. we can't keep hanging on to the burden. Nem szabad a minket megterhelő dologra fókuszálni folyamatosan. The problem. We have to give it to the Lord. Az Úrnak kell átadni ezt. The movie The Mission, Robert De Niro plays a soldier who has committed a great sin, and as a punishment he has to carry his armor in this bundle, dragging it through the wilderness. A Misszió című filmben a szereplőnek, akit Robert De Niro alakít, elkövet valamilyen bűntényt, és a büntetésre az, hogy külön kell a felszerelését vinnie, fegyvereit. And he's traveling through the wilderness and through the river, and they come to this giant waterfall, and they're climbing up the waterfall, and he's slipping back, and the burden is too heavy for him to bear. És mennek ugye a dzsungelben, és mindenfelé másznak, úsznak, és amikor egy vízesésen kell felmásznia, állandóan megcsúszik, nem bírja ezt a terhet vinni. And finally, the priest that's in their party comes, who's played by Jeremy Irons, Végül oda megy hozzá a pap, akit Jeremy Irons alakít, and with his knife he comes and he cuts the rope that attaches the burden to the man. és oda megy, és a késével elvágja azt a kötelet, amin viszi a terhét a katona. And he's set free. Ez felszabadítja, szabaddá teszi ezt. And he cries tears of joy to have that burden released. És örömében sírva fakad a katona, hogy végre megszabadult ettől a tehertől. That's really a picture of what we find in the letter to the Hebrews. Nagyon-nagyon hasonlít ez a kép a zsidókhoz írt levél 12. fejezetében leírthoz. Let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Tegyünk le minden ránk nehezedő terhet és a bennünket megkörnyékező bűnt. And as we do that, it says that going on to run with perseverance the race marked out for us. És álhatatossággal fussuk meg az előttünk levő pályát. So the battle is the Lord's. Úgyhogy az Úré a csata és a szabadítás is. It's not by sword or spear that the Lord saves. The battle is the Lord's, and He will give all of it you into our hands. Az Úr harcol miértünk a csatában, és képes nekünk adni a győzelmet. God does not fail. Isten soha nem val kudarcot. He is with us. Velünk van, He strengthens us. megerősít minket, He wants us to engage in the battle. azt akarja, hogy vegyünk részt a csatában, He wants us to believe that we can win the battle. azt akarja, hogy higgyünk abban, hogy képesek vagyunk megnyerni a csatát, He wants us to trust Him. azt akarja, hogy bízzunk benne, He wants us to put off anything that hinders Azt and akarja, run hogy forward with perseverance. tegyünk félre, tegyünk le minden olyan dolgot, ami megterhel, akadályoz bennünket, és általatosan fussunk. Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Legyetek erősek és bátrak, ne féljetek és ne rettegjetek tőlük, mert maga az Úr, a te Istened megy veled, nem hagy el téged és nem marad el tőled. What giant are you facing today? Ma milyen óriással nézel szembe? Are you willing to fight the giant? Kész vagy küzdeni vele? Do you want to win the battle? Szeretnéd megnyerni a harcot? Are you willing to put aside your fears and trust God? Kész vagy félretenni a félelmedet és bízni Istenben? Are you willing to put aside anything that hinders you in the battle? Kész vagy félretenni mindent, ami a harcban akadályozna téged? And do you believe that God will help you win the battle because the battle is His, not yours? És hiszel-e abban, hogy Isten segít neked győzni, mert ő melletted lesz a csatában, az övé a csata, az ő felelőssége, nem a tiéd? Let's pray. Meghisz. Father, I thank you for your word Atyám, köszönöm a te igédet, and its truth. és az igazságait. And we pray that you would help us to apply that truth to our lives. És
Imádkozunk azért, hogy segíts alkalmazni a Te ígéret, a Te igazságot az életünkben. You know, Lord, that each of us have giants that we're facing in our lives. Te tudod, hogy mindannyiunknak az életében vannak óriások. Sometimes we're stuck inactive because of our fears. Néha mozgásképtelenek leszünk a félelmünk miatt. We're paralyzed by the size of the giant facing us. Lebénít minket az óriásnak a hatalmassága, a méretei. Or maybe we've just grown to love it and be used to it. Vagy lehet, hogy már megszoktuk és megszerettük az óriásunkat. I pray, Father, that you would help us to rely on you, depend upon you. Atyám, kérlek, hogy segíts tőled függeni. Help us Bízni, rád támaszkodni. Help us to realize that the battle is yours. Segíts felismerni, hogy a tiéd a csata. And help us, Lord, to engage in the battle, to want to win the battle. Segíts, Uram, részt venni a csatában és akarni győzni. With your help. A te segítségeddel. Amen. Amen.